Egy olyan korban élünk, amikor az élő beszéd és kommunikáció már teljesen háttérbe szorult. Lassan elfelejtünk olvasni, meg élőszóban kommunikálni. És talán amivel még lehet hatást gyakorolni az emberekre, az talán a mozgókép, a film. Tulajdonképpen ez egy kísérleti projekt volt. Az volt végülis a célja, hogy a fiatalokat megmozgassuk, hogy az őket érintő kérdéseket a filmek kapcsán fel tudjuk dolgozni. És ugye a filmek egy biztonságos távolságot tudtak adni a résztvevőknek ahhoz, hogy ezekről a témákról, amik őket érintik, tudtunk nem feltétlenül az ő életükön keresztül, hanem a képernyőn nézett történeteken keresztül beszélni. Minden lehetőséget meg kell arra ragadni, azt gondolom, hogy a fiatalok, ha bármiféle hatás éri őket, akkor meg tudják fogalmazni az érzéseiket, ki tudják fejezni a gondolataikat. Egy mintát kapnak ezeken a foglalkozásokon, és hogy én azt gondolom, hogy ha rátanulnak erre, hogy kell a gondolataikkal, az érzéseikkel foglalkozni, akkor ez a további életükben segítség lehet. Azt gondolom, hogy ezek a beszélgetések, amiket utána csináltunk a hallgatókkal, ezek pont arra irányultak, hogy felvetettem azokat a pszichológiai jelenségeket, amik megjelentek a filmekben, és akkor azokról kezdtünk el beszélgetni. Közös pont nekem a saját szakmámmal, hivatásommal, a magyar tanítással az, hogy a filmek is történetek. És hogyha egészen elmegyünk a történeteknek a gyökeréig, akkor egy jó film, egy jó regény, egy jó novella az beavatás történet. Célom, hogy belevigyem a fiatalokat ezekbe a történetekbe, és együtt menjünk végig ezeken a beavatási utakon, a hősökkel, meg úgy egyáltalán azokkal, akikkel együtt olvassuk a történeteket, együtt nézzük a filmeket, és együtt beszéljük meg ezeket, vagy együtt alkotunk ezek kapcsán. Tudtunk olyan témákról beszélni, mint az identitás, a kirekesztettség, a családon belüli erőszak, akkor a felnőtté válás folyamata. Én is elmondtam az én érzéseimet, ők is elmondták az ő érzéseiket, és tényleg számomra ez annyira érdekes volt, hogy én azt gondoltam addig, hogy én nem vagyok olyan öreg, de hogy hozzájuk képest mégis teljesen más a felfogás. És az is, hogy ami nekünk már durva volt, arra volt egy olyan csoport, akik azt mondták, hogy nekik ez teljesen hétköznapi dolog, szinte minden hétvégén megtörténik. Meglepetésemre nem voltak ilyen fegyelmezési gondok, vagy egyéb. Végighallgattuk egymást, meg ők a másikat, és türelmesek voltak, és megtisztelték a másikat a hallgatásukkal és a figyelmükkel. Nagyon nehéz viszonylag rövid idő alatt mély bevinni ezeket a beszélgetéseket, de hogy mindent megpróbáltunk. Először mozgásos feladatokkal kezdtük egyébként, hogy ne annyira hosszan kelljen beszélni, hanem egy-egy helyre beállni, akár egy-egy mozdulatba, egy-egy érzésbe, és akkor utána próbáltuk mélyíteni a beszélgetéseket, és amikor már voltak valamiféle gondolatok, utána zártuk le a képzőművészeti része, ahol vagy összegezték, vagy egy kicsit lecsengették ezt a filmet, a gondolatokat, érzéseiket. Minden filmhez találtam ki feladatokat, és azokat a feladatokat megcsináltuk a gyerekekkel, de úgy, hogy közben még a filmről beszélgettünk. A kollázs az pedig azért volt nagyon jó, mert hogy ott ugye nem neki kellett egyből mindent megrajzolni, amiket így előre kiválogattam, azokat a képeket utána ők feldolgozták, és saját érzéseiket hozták ki belőle. Mindegyik filmnél egy-egy fogalom volt az, amelyiknek a körbejárása volt végül is a cél. Elkezdtük a filmezést a srácokkal, én részemről ez vagy interjúfilm formájában, illetve a másik pedig rövidfilm, fikciós rövidfilm, amelynek a forgatókönyvét együtt alakítottuk, és akkor utána maga a forgatás is közös munkaként zajlott. Magam példájából tudom azt, hogy ha az ember középiskolás korában valamiként a filmkészítés közelébe kerül, az egy nagyon erős motiváció a mozi felé, a moziba járás, a valódi filmnézés felé. Most utólag azt gondolom, hogy igenis szerintem 8-tól, tehát a 8-osoknak már levetítettük volna, mert lehet, hogy mi óvatoskodunk, de az ő hétköznapjaikba ezek a filmek teljesen beleillettek volna. Ne legyünk elkeseredve a fiatal generációt tekintve. Én nagyon is örülök,
mert egy jó generáció.